Két team jön. Sőt. 5 ember inkább. Két team jön. Majdnem akartam full damage-be. Ott a gyerek. 56. Hatvan. Tört. Jó. Nice. Nice. Beöltözöl? Aha. Nem, talán már a nokkos, basszom. Hallod, Bálint? Mi? Kösz. Oszta! Azt a kurva, geci. Látsz egy pár embert. Két team le, megölték a izét. Mindez, bazd meg. Ne, lepattam. Dobok egy biget felétek. 176-ot kapott ez a gyerek. Tehát 176, geci. Ja. Nice. Ok. Egyet Ott. megöltem. Nice. Ja, hogy ez... Ki a faszom... Ja, a gyereknél volt Scar, akit megöltő. Egy duo maradt? Ők. Igen. Most nyitják ki, most vannak a szévbe. Nincs náma izé. De miért buggol itt mindig, amikor fölmegyek Nincs egy shotgunom fél amúgy. centre? Van most már. Trio. Rift? Yeah, I guess. Itt van. Felül van a gyerek. Megyek a rifthez. Hát így nem, geci. 150. Tört az a gyerek, aki rajtad van. Nice. Nice. 80 nem bírtam bendelni. Nice. Gyereki. Jövök. Mit van? Van medkitem neked, ha kell. 88. Van neked izét? Nice. Ők lőtték vagy te? Én. 73 az egyik. What Engem the fuck? kisekvéveltek. Geci szarhelyen vagyok. Itt van 500 párt kevés. Az majd nagy tört. tax, amúgy mi a fasz? A somi? Mi a fasz csinálnak? Neked nincs több? Tört. Nincs Mati a gyereknek. Nincs Kevin, nincs. Na Kevin meg fogsz halni így. Egy dead. Nice. Mögötted. Nem tudok oda, mert ez mi volt? Nice. Egyen mosotiba. Nice. God, rap god. Ramp cam. Ciao. Az a jó, hogy benne is vagyunk a körben. Majd legalább tudok Együk jönni gyorsan vissza. fel. Kártya nálad van? Aha. Van nálad. Véve. Nálam nincs. Ja milyen? Ja, Isis Jövet. kártya? Aha. Nem nyitották ki? Kinyitották már szerintem. Szerintem nincs már, ahogy néztem. Itt De van. ki van nyitva. Námat. Tesó, 3 láma! Itt egy gyerek, ide jön egy gyerek. Megtaláltuk a 3 lámát, bazd meg. Ott Ide jön az összes kör akkor. Igen. Oda. 60. Aki glide-ol. Másik. 30. Ezt megölött Kevin? Nem.
41 white. Hallod? Na igazán meghalhatna. Te is ugyanerre gondoltál? Igen. Csika, oké. Ott menekül a gyerek. A rebootos ott menekül. Látom. 21. 3. Egyik 110. Nice. Nincs már sniperem. Flare-em lassan kifogy. Azt a rossz az aim. Knock. 74 tört az egyik, igen, az amit lőttél. Itt? Sniperrel. Igen, megy le. A 34, nem, fönn vannak. Tudom, csak a knockos. Mindjárt flare-ezek. Mennek le. Látod, lement. egyik fönt van. 44 fönt. Engem is előtt. Melyik a lenti után? Leugrott még egy. Tört, 40, Bak. 20 white. Húsz white megint. Knock. Shake. 86 a gyerek, Itt ott van. van. Kapott 86-ot. Tört. 63 white lett. Nice. Balra. Minket lőtte? Nem. Engem nem. Ott van. Knock. Mi? Hol? Portafor tetején, portafor tetején. Mink. Tudtak menni? Aha. Hát van, hogy Ők is mennek. próbálok. Ahhoz mindjárt meghalok. Nem bírtam építeni. Jó? Kevin, nagyon. meghalsz. Jó. Valaki ilyen Az medkit? egyik 45 kapott. Nincs, Nincsen. Végetek van? Van. Van, igen. Hát tudom, hogy vágj. Mennyi? Egyet. Ja, hol vagy? Hol? Oké, Jobbra meg volt vagyok. egy dummy, úgyhogy arra figyeljetek. Az emberükön asszom. Már is felszedték a napot. Még mindig felül van. Úgy ráépítek. Ja, én is erre gondoltam, hogy... Oda itt a dummy. Dummy Tört a itt. dummy. Erre rajtam sokan. Mi nézek? Tört, nice. Knock egy. Hol a shotgunja? Neki is ilyen szar shotgunja volt, a sok égek. Engem le van pumpolt majdnem. Lovas vagyok. Az nincs se white, nem Egy se perc. sérem. Egy knock. Nice. Vette a pumpot. Egyik rajtam tört az utcsó. Megy el. Thank you. Rajtam megy el az utcsó. Aha. 35. 31. Fight. Egy lövés. Egy lövés volt, igen. Hol a többi lootja? 21 shield. Az. Hát azt nem tudtam magát Eltűnt. elrakni. Hát fönt volt valahol Jön a rá. többi loot. Jövök. Na mi van? Annyit túrsz. 42 tört. Bed. Nice. Történik itt? ...42. Még 20. 8 tört. Ketten vannak itt. Ott is. Ketten vannak itt. Másik 4 sniperre. Vannak itt is a pingen.
Vigyázzatok. Kevin hátba tudnak onnan lőni. Itt van egy gyerek. Most megy el. 84-et mi kapott. akkor Betsy? Rajtam is! Box! Ott. Hát, kifutott bemegy mi csak. odajön. Box megint tört. Egy lövés, 189. Szegény gyerek. Kell SMG ammo? Amúgy jön valaki, jön valaki. Kell. Oh, pump. Kell. SMG ammo itt Ah. van, vedd fel. Ez. Várjál, nincsen shieldem. Hát mellettünk ott állnak. Nem menjetek rá soha, kides. 35, Csak 60. menjünk mi is be a körbe. Nincs nálam kő. Nálam 200 van csak. Ja, soha senki Nem, nem. 340. Nagyon open Jön a kör, gyertek. Jobbra Jobbra. vannak. Közel. Egyik 53 az első. Az egyik törnok. Azt a kura mennyien jönnek, tesó, mi jó? Ott vannak még bent a dobozba. 100. 35, Knock. nice. Az is knock. Jönnek Azt még a... mellett nagyon sokan, 46. 30. Azoknak nincs rotájuk szerintem. Jobbra. Nincs Ja, oké, sár. balról letörtek. 21-42 az egyik. Mennyi kör? Itt a fémbe. Itt a fémbe rajtam. Lövöm, eladtatok. Engem turmi, ez az egész lobby. Tesó, nem már get, azt a fa mögül le. Ellő a gyerek De a se fa az mögül. egész lobby engem túr. Vigyázz, itt jobbra is voltak, Bálint. Aha. Engem is azok lőttek le. Nekem nincs melkemem egyáltalán. A legmesszebbre Van megy a kör. Jössz erre, Kevin? Van grappleröd? Aha. Építs majd a körbe. What the fuck az? Érdekes. Gyere! Tesó, drámgánosok. Mennyi fehér HP-d van? Fehér shielded van? Fehér... Mi? Semmi. Shield van. Van campfire-öt, Kevin? Ja. Dobjad! Kifejtem, nem tudom ide rakni. Egy fehér. Gyere! Gyere fel. Gyorsan. Nyomjad, tedd le! Jó, nekem nem kell. Mi a fasz? Ha elkezdenek túrni minket, Kevin, akkor végünk van. Egy lövése az egyik. Ott van, vigyázz! Egyik knock. Nice. És engem lő, hallod? Az is 21. Túl lesz. Tört, de Nice. ennél Vitig van Scar. minden. Ja. Vidd. A grapplert azt nem vigyem, ugye? Én nem használom. Hát csak kimész vele, akkor megint maxra megy. Kevin, mi van nálad, milyen shield? Mini csak. Jó, van Sniper, mindegy. Elbasszom. A HG-ról. Nagyon szétváltatok. Ja. Azt a... Azt a... Az mi lézer ott a gyerek. Milyen loot volt ott, azt láttad? Nem, én Nem. körbe vagyok. Nem láttam a loot. Bocs. Nem baj. Top 5. HG-t kilövött, Kevin? Ja. Ki van Nem lőve? látok rá. Esnek rátok. Itt a HG. Megment magát grapplerrel a gyerek. Megint fenn van. Egy knock. Nice. Nice.
Fel kéne, mert nincs matink mi. Aha, kéne. Vigyázz, Kevin, Én balra. fönn vagyok. Én megpáltam szerintem. Kevin fönn... Jó, De vannak még föntebb, vagy mit? Aha, meg Vannak még nem föntebb. tudtam kieditálni a formagunkat. 200 mark van. Építs, megint. Nem élet. Ayo, drop that shit.